Nagykörösen ünnepelték ma a Bonduelle beruházás átadását. Az eseményen részt vett a francia élelmiszeripari cég európai operációs igazgatója, aki beszédében elmondta, több mint 30 éves a gazdasági együttműködés Franciaország és Magyarország között. Nem én voltam, mondta az újságíróknak ma délután az a férfi, akit a 22 hónapos miskai kislány meggyilkolásával gyanúsítanak. A kecskeméti járásbíróságon ma rendelték el a gyermek nevelő apjának 30 napos letartóztatását. 40 demens személy nappali ellátására, fejlesztésére szolgáló központ létesült a Rév szenvedélybeteg segítő szolgálat közreműködésével januárban. 8 hónap elteltével már a maximális kapacitásra fel tudják tölteni az intézményt, így a jelenlegi ellátottakon felül még 10 főellátottat tudnak fogadni. Lezárult az első, ezzel kezdetét vette a második szakasza a Halassi úti felüljáró felújításának. Mától a Sikeres Kvalitás magazin podcast formában is elérhető.